Sziasztok! Ma egy olyan pakli választót videót hoztam, vagy olyan kirakást gondoltam, hogy megnézzük, hogy mi a helyzet az Exeddel, és pakli választós, mert hogy elég sokan szoktátok nézni, és itt már lehetnek eltérő szituációk, és erre való az, hogy van egyszer a cigánykártya és a Lenormand kártya pakli, ebből lehet választani, és ha eldöntöttétek, megállíthatjátok a videót közben addig, és eldöntöttétek, hogy melyikre vagytok kíváncsiak, melyik vonz benneteket, melyikhez éreztek, melyikre néztetek rá először, amikor megláttátok ezt a képet, az lesz számotokra a nyerő. Nálam ez szokott bejönni. Jó, akkor kezdjük is hozzá. Kezdjünk hozzá. Arra vagyunk kíváncsiak, hogy az exeknél mi a helyzet, és elfelejtettem kivenni belőle a személyjelölőt, úgyhogy most így. Arra vagyunk kíváncsiak, hogy nála mi a helyzet most a korábbi párotokkal, szerelmetekkel, akire gondoltak. Mi a helyzet nála most, mit tudhatunk meg arról, hogy ő most miben van. Kijött rá ugye a pénz, a szomorúság, az ajándék, az özvegyasszony és a bíró. Hát ez nekem arról beszél most így elsőre, hogy nagyon nagy szomorúságot él meg a pénz elvesztése miatt, vagy valamilyen értéktárgy elvesztése miatt. Ami lehet itt például az is, hogy te voltál az értéktárgy, tehát ez lehet egy személy is, akinek ki az értéket képviselte. És itt a sor végén az özvegyasszony és a bíróval egészen úgy tűnik nekem, mint hogyha ha például te idősebb vagy, akkor például a tőled való elválást, szakításnak az energiájában van. Ha esetleg még a szüleivel él, akkor onnan válik el, onnan szakad le, elhagyja a mama hotelt például. Tehát, hogy ez a két verzió az, ami nekem nagyon jön, de lássuk, hogy mit jelent itt a szomorúság. Mi miatt szomorú ő most? Mitől fél? Kijött rá a féltékenység, a gondolat, a találkozás és a kevés pénz, és a szomorúság az azt jelenti nála, hogy egyrészt féltékeny gondolatai lehetnek, másrészt pedig azon gondolkodik, hogy nem találkozhat valakivel, és fél, hogy már soha többet nem fognak például találkozni, tehát egy ilyen gondolatok járnak a fejében, vagy ugye féltékenység gondolatok járnak a fejében, tehát egyértelműen az ő saját gondolatai teszik még szomorúbbá, mint ahogy megéli a helyzetet. És ez két dolog miatt is lehet, legalábbis a lapok szerint. De lássuk, hogy mit jelent itt például az özvegyasszony, tehát ahogy elmondtam, hogy ki a két verziót, hogy ki lehet itt az özvegyasszony, most kapunk rá valamilyen kiegészítő információt. Ki ez az özvegyasszony itt? Mi az itt?
Kijött rá a bosszúság, az özvegyember és az örvendezés. Ugye az özvegyember az özvegyasszony párja, és lehet, hogy ők veszekednek, vagy veszekedtek a múltban, és az özvegyember mondjuk azt is jelentheti, hogy nagyon magányosnak érzi magát az özvegyasszony nélkül, meg az ő bolondozásai nélkül. Ez nagyon hiányzik neki, és emiatt bosszus, hogy hiányzik. De megkérdezem a bírót is, hogy mit jelent itt. Mit jelent itt a bíró? Kijött rá a szerencse, a váratlan öröm, a halál, a szerencsétlenség és a veszteség lapja, valamint a lelkész. Tehát ebből a két kiegészítő oszlopból nekem inkább az első verzió jön, hogy akitől ő elvált, és az lehet, hogy te vagy, akitől ő elvált, az maga volt a szerencse, aki váratlanul betoppant az életébe, és ezzel, hogy ez a válás megtörtént, ezzel hát elvesztette a szerencséjét, elvesztette az örömét, és minden szerencsétlenül alakult, minden veszteségessé vált, különösen lelkileg éli meg ezt a nagy veszteséget pillanatnyilag. De akkor megnézzük most, hogy veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak neki. Veled kapcsolatosan ő mit gondol? Az exed, akivel már voltatok korábban kapcsolatban, valamilyen kapcsolatban, hosszabb, rövidebb ideig tartó kapcsolatban, tehát az exed az mit gondol rólad most? Milyen veled kapcsolatos gondolatai vannak neki most? Az exednek milyen gondolatai vannak veled kapcsolatban? Milyen veled kapcsolatos gondolatai vannak? Itt van a tolvaj. Aztán az utazása, az özvegyasszony, a remény és a halál lapja, és ugye veled kapcsolatos gondolatai között kijött az özvegyasszony, ami megint arra enged következtetni, hogy te lehetsz az, akit a lapok özvegyasszonyként jelölnek, és ugye az előbb kijött, hogy az ő tőle való elvárás okoz neki elképesztően nagy szerencsétlenséget, bosszúságot, veszteséget, és itt veled kapcsolatosan azt mutatják a lapok, hogy olyan, mint hogyha elvitték volna, tehát ilyen nagyon gyorsan történt az a változás, hogy te kikerültél az életéből, az számára egy ilyen suttyomban, tehát valahogy úgy élte meg, hogy egyik nap az életébennek része vagy, és másnap meg már eltűntél belőle, és mint hogyha a veled kapcsolatos reményei viszont meghaltak volna. Tehát, hogy azok eltűntek. Vagy esetleg kevesebb esetben átalakulnak. De megnézzük, hogy mit jelent itt az utazás. Mire vonatkozik itt az utazás? Mire vonatkozik az utazás lapja?
Mire vonatkozik az utazás? Kijött rá a gondolat, a katonatiszt, a hűség és az üzenetlapja, és nagyon sokat gondolkodik azon, hogy hozzád utazzon, mert pillanatnyilag úgy tűnik nekem, hogy egy nagyon, nagyon is meglévő, bebetonozódott távolságtartás van kettőtök között, viszont nagyon sokat gondolkodik azon, hogy beszéljetek erről, hogy közeledik hozzád. Megkérdezzük, hogy mit jelent itt a halállapja az ő gondolatai között. Mit jelent itt a halál a veled kapcsolatos gondolatai között? Kijött rá az ellenség, a betegség, a bosszúság, a levél és az állandóság. És ugye, amint mondtam, hogy a veled kapcsolatos reményeiről azt gondolta, hogy az már kuka, hogy semmi esélye nincsen, és a halálra kijött lapok is ezt mutatják, hogy saját magában vív olyan csatákat, ugye az előbb a gondolatnál is kijött már, hogy saját magában olyan csatákat vív ezzel kapcsolatosan, hogy teljesen beteggé válik tőle, és ilyen belső monológokat csinál, ahol lekicsinli magát, elég durván szidja magát azért, ami történt, hogy itten elvállás történt, hogy megszűnt a dolog köztetek. Elképzelhető, hogy ő volt a bűnös, úgymond ebben, hogy elvállásra, hogy szakításra került sor, tehát neki nagyobb felelőssége van benne, és ezt kezdi beismerni, és ezért van benne ez a nagyon erős önvád és önmarcangoló gondolatok, ami hát nagyon láthatóan nagyon megviseli őt. Megkérdezzük most azt, hogy mi az ő érzése veled kapcsolatosan. Tehát van-e érzése veled kapcsolatosan még, vagy már úgy gondolja, hogy ugyan ott az előbb kijött, hogy szeretne veled beszélni, találkozni, de azt nem tudjuk, hogy miért. Akár azért is lehet, hogy megbeszéljetek egy szerződést, egy jogi ügyletet, egy bármilyen meglévő közös dolgot még, de megkérdezzük azt, hogy milyen érzései vannak feléd. Milyen érzései vannak neki feléd. Milyen érzései vannak feléd. Ő mit érez irántad? Kijött az özvegyasszony, a bosszúság, az üzenet, a szerencsétlenség és a lelkész. Hát érzéseket kérdeztünk, ami veled kapcsolatos. Téged is, és őt is. Téged is úgy érez, hogy magányos vagy, és ő is magányosnak érzi nélküled magát. Bosszús amiatt, hogy nincs kommunikáció köztetek, és lelkileg szerencsétlennek érzi magát. Teljesen, amit mondtam az előbb is, hogy szinte magába zuhan, annyira képes ezen emiatt bosszankodni, de lássuk, hogy mit jelent itt a bosszúság. Az érzései, irántad való érzései között. Mit jelent itt a bosszúság? Mit jelent a bosszúság?
Kijött az ajándék, a gondolat, a vágy, a veszteség és a levél. Hát valószínűleg azért bosszankodik, mert rengeteget gondol rá, rengeteget vágyakozik utánad, nagyon sokszor, és még mindig ajándéknak tekint, és okozhatja ez is a bosszúságát, hogy ő még mindig álmai ne továbbjaként gondol rád, és azon is sokat gondolkodik, hogy nem szűnik benne az irántad való vágy. Hogy még mindig ott van, hogy ő szeretne veled beszélni, és veled akarja megélni az életet, az élet szebbik oldalát, úgy így mondjam. Emiatt van benne a bosszúság. Miért van benne ez a nagy szerencsétlenségérzés? Mi miatt érzi magát ő szerencsétlennek? Kijött rá a bíró, a katonatiszt, a gyermek és a szerelem lapja. Hát lehetett, ugye mondtam, hogy neki volt nagyobb része a szakítás, a vállásotokban, és lehet, hogy ezért van benne ez a nagy lelki szerencsétlenségérzés. Lehet, hogy úgy érzi, hogy igazából ő a munkája és közted kellett választania, és ezért ő a munkáját választotta, és ezt érzi tulajdonképpen szerencsétlen választásnak, mert most megváltoztak már a gondolatai ahhoz képest, és itt a szerencsétlenségre való rákérdezésnél kijött a gyermek és a szerelem lapja. Egyes esetekben lehetséges, hogy neki van gyermeke, és mondjuk a gyermekének az érdekei mellett döntött, vagyis ő úgy gondolta, hogy a gyermekének az érdekei mellett dönt, és a szerelmet hagyta hátra, például. Ez is lehetséges, tehát, hogy ha azt gondolta, hogy a gyerekei nem jól fogadnak téged, akkor inkább azokat választotta, és nem téged, és emiatt ő nagyon-nagyon gyötrődik. Ezt is jelentheti egyes esetekben, amelyik őtökre ez igaz. Jó, akkor megnézzük, hogy a következő időszakban, mondjuk 1-2 hétben tervez-e veled kapcsolatosan mondjuk egy találkozást, vagy beszélgetést, vagy akar-e tőled egyáltalán bármit? Szeretne tőled bármit? Lesz-e valamilyen kommunikáció köztetek a következő viszonylag rövid 1-2 hetes időszakban? Tehát számíthatsz-e te valamilyen dologra tőle? Mire számíthatsz az 1-2 hetes időszakban tőle? Mi az, amire te számíthatsz? Mi az, amire te számíthatsz? Bocs, kiesett néhány lap, így kihúztam, és azt nem szerettem volna, mert túl sok volt. Mire számíthatsz tőle? Kijött az ellenség, a halál, a kevés pénz, a váratlan öröm és a remény. Ez újat mutat nekem, hogy elképzelhető, hogy anyagi problémák miatt is volt az, vagy van az, hogy egyenlőre nem túl pozitívan éli meg a jelenlegi helyzetét, a veled kapcsolatos helyzetét, de azért ebben gyökeres változás várható.
egyes esetekben sikerül neki végleg elszakadni tőled, de azért többőtöknél azt gondolom, hogy lehetséges, hogy ő valamilyen váratlan örömben reménykedik, például mondjuk egy találkozásban, de mindjárt megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt a halál, és hát ha megtudunk ebből valami bővebbet, hogy következő 1-2 hétben veled kapcsolatosan mit jelent itt a halál, mire vonatkozik, mit lehet ebből megtudni. Hát rengeteget gondolkodik ez az ember, az már biztos. Kijött rá az özvegyember, a gyermek, a gondolatok, a szerencsétlenség és a hűség lapja. Tehát a változás igazából abból eredhet, hogy neki esetleg a veled kapcsolatos nézeteiben egy új megközelítés áll be, egy új szemszögből látja meg a kapcsolatotokat, vagy a lehetőségeket, viszont elképzelhető az is, hogy itt a szerencsétlenség mondjuk, mindjárt rákérdezek, mit jelent a vágyat, vagy a negatívat jelent itt. Igen. És rengeteget gondol, tehát lehet, hogy az új nézőpontja az ő veled kapcsolatos dolgaiban, az a testi szenvedélyeteknek a nézőpontja lesz, és hogy azzal fölülírja az egyéb félelmeit és féltékeny gondolatait, mert azzal például a magányosságát is el tudja viselni, hogyha arra gondol, hogy mennyire jó veled ilyen téren az élet. Lássuk, hogy mit jelent itt a kevés pénz. Mi a kevés pénz? Itt kijött a katonatiszt és a pénz, sok pénzlapja, és én ebből azt gondolom, hogy a jelenlegi nagy távolság az valamilyen módon csökken. Lehet, hogy ennek a gondolatváltásnak a hatására az egy kicsit módosulni fog. Jó, megkérdezzük még, hogy mit jelent itt a remény, miben reménykedik ő, milyen lesz a változás ebben a reményeiben, a reményeivel kapcsolatosan. Hát, amiben reménykedik, az az égi közbeavatkozás, még az égi közbeavatkozás, hogy hogy esetleg meglátogathatna téged az otthonodban, és együtt örvendeznétek. Ez ebben reménykedik, ez egy örömteli esemény lenne számára, de pillanatnyilag ő csak úgy tudja ezt elképzelni, hogyha valami nagy csoda történik, vagy esetleg az égiek beavatkoznak, és akkor ez így meg tud valósulni. Ő maga jelenleg látjuk a gondolataiban teljesen lehetetlennek tartja ezt az egészet. Hát ennyi volt a cigánykártyát választók számára az Access kirakás. Köszönöm, hogy itt voltál, megnézted. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és ha megírod azt, hogy veled ez hogyan rezonált, mennyire illik ez a te élethelyzetedre, illetve azt is, hogy mi az, amiben eltér, azt is szívesen veszem. Jó, köszönöm szépen, akkor jó, sziasztok!
Ti, akik a Lenormand paklit választottatok, akkor a ti kirakásotok következik, és megnézzük, mi a helyzet az exetekkel jelen pillanatban. Az exit azt jelenti, akivel volt már kapcsolatotok, rövidebb vagy hosszabb, mindegy, akire ti gondoltok, mi a helyzet ő vele, és pillanatnyilag úgy általában véve, hogy mi van nála. Arra vagyunk kíváncsiak, hogy mi van nála, akivel ti már voltatok együtt. Hova? Kijött rá a torony, az egerek, a horgony, a hold és a madarak. Hát az ő esetében én azt gondolom, hogy ő most inkább a munkájával van lefoglalva, illetve azzal, hogy ő úgy érzi magát, mint aki bezárta magát egy helyzetbe, és csak reménykedik abban, hogy jön valami, ami ezt a helyzetből őt kirángatja. De a holdapja miatt elég sok minden van, amit nem lát tisztán, vagy nem is jól lát, és nagyon sok pletykálkodás, nagyon sok verbális verést érzékelek én itt most a madarak lapjából, tehát, hogy ő neki most olyan körülmények között van, ahol nagyon sok, nem biztos, hogy veszekedés, de igazából ő ezt mégis negatívan éli meg, ezeket a beszélgetéseket, hogy azt neki az nem kellemes, olyan környezetben van. De lássuk, hogy mit jelent itt a torony. A torony mit jelent itt a torony most? A torony. Kijött rá a női főszemély, a kulcs és a szerencse lóhere, és ebből arra következtetek én most itt a lapokkal kapcsolatosan, hogy van az ő szíve hölgye, esetleg az ő szíve hölgye zárta be a kapukat, és vitte el a kulcsot. És ő most azért van bezárva, mert a szíve hölgye elvitte a kulcsot, és magával vitte a szerencsét is, és ő ezért érzi a toronyba bezárva magát, elhagyatva, mert hogy ilyen dolog történt vele. Nagyon kevés esetben esetleg még az is előfordulhat, hogy úgy gondolja, hogy a szíve hölgye van bezárva, elzárva előle, úgymond egy kulccsal, és ő, mármint a női főszemély, ő ezt pozitívumként éli meg, tehát lehetséges, hogy például itt ez egy olyan exről van szó, és mondjuk ti vagytok a női főszemély, aki hát akármennyire is mondjuk éreztetek, vagy éreztek még mindig iránta valamit, nem volt hozzátok túl kedves, így finoman szólva, és ezért igazából örültök is neki, hogy nincs pillanatnyilag az életetekben. De lássuk, hogy mit jelent itt a egerek. Kijött a faj és a levél. Én nekem ez most nem tudom, miért jön az, hogy ezek vállási papírok. Hogy a vállási papírok azok, amelyek lehetnének a megoldás kulcsai egyes esetekben, tehát elképzelhető, hogy van köztetek olyan, akinek éppen most zajlik a vállóper, és tulajdonképpen mind a ketten már arra vártok, hogy legyenek már meg a papírok,
hogy kiszabaduljatok ebből a fogságból, amiben most érzitek magatokat. Lássuk, hogy mit jelent itt a hold, milyen titkokat rejt itt a holdlapja az ő jelenlegi helyzetében. Kijött rá a hajó, a gólya, a koporsó, a hírnök és a kertlapja, és ebből én arra gondolok, hogy az is, tehát vannak olyan titkok, rejtett dolgok az életében, amelyek amikor majd kiderülnek, és ugye itt a madarak lapja és a hírnök lapjával erre látok nagy esélyt, hogy amikor majd kiderülnek, akkor az őt egy teljesen új útra viszi, és akkor majd képes lesz lezárni például ezt a kapcsolatot, vagy a hozzád fűződő kapcsolatot, vagy egy másik kapcsolatot, ami jelen helyzetében hát valahova oda köti őt, oda horgonyozta őt. De lehetséges, hogy ez a része itt például, mivel itt szerelemnek nem nagyon van nyoma, ezért lehet, hogy a munkájára vonatkozik egyes személyeknél, arra is az is lehetséges, hogy egy olyan hírre, információra vár, ami miután megérkezett, akkor ő ott tudja hagyni a jelenlegi munkahelyét, vagy ha most munkanélkül van, akkor le tudja zárni ezt az időszakot, és egy új munkába, egy új jellegű munkába tud fogni, ami már sokkal kellemesebb lesz a számára, mint ahol eddig volt. Jó, akkor ha megnéztük, hogy ő milyen helyzetben van, megnézzük, hogy veled kapcsolatosan neki milyen gondolatai vannak. Milyen gondolatai vannak neki most veled kapcsolatosan? Milyen gondolatai vannak veled kapcsolatosan, mint ex? Ugye ott toronynál kijött, hogy ő vagy miattad kénytelen bezárkózni, vagy te zárkóztál el előle. Tehát veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak most? Mit gondol ő te rólad? Mit gondol ő te rólad most az exed, aki már voltál kapcsolatban? Mit gondol ő te rólad? Mit gondol ő te rólad most? Kijött rá a gyűrű, a torony, a szerelem lapja, a koporsó és a kertlapja. Hát elsőre azt mondanám így, hogy ő el szeretne jegyezni téged, ismét, ha eddig egyszer már voltatok. Kirángatni abból a toronyból az ő szerelmével, és lezárni a múltat, és ezt országvilággá kürtölni. Tehát ezeket a lapokat így elsőre így is át lehet fordítani. És úgy is át lehet fordítani, hogy azt gondolja, hogy te már egy új kapcsolatban elköteleződtél, és ez okozza az ő bezárkózását, és az ő szerelme ezáltal meghalt. És ezt ő nem mutatja meg a nyilvánosságnak, hogy ő mennyire szomorú emiatt. Tehát látszik, hogy mennyire attól függ, hogy
kiről beszélünk, egészen másképp is lehet olvasni ezeket a lapokat. És még így is, hogy ketté szedtem, még így is két teljesen különböző csoport lehet köztetek, akiknek ez szól. Úgyhogy lássuk, hogy mit jelent itt a gyűrű lapja. Mit jelent itt a gyűrű lapja az ő gondolataiban, veled kapcsolatos gondolataiban? Mit jelent a gyűrű lapja? Mit jelent a gyűrű lapja az ő gondolataiban? Kijött rá a róka, a levél és az útkereszteződés, és ez olyan, mint hogyha arról beszélne nekem, hogy a múltban egy olyan döntés született, ami hamis híreken alapult, hamis információkon alapult, és pedig az elköteleződés megvolt köztetek, és ez a választás, ez a döntés, ez okozza azt, hogy a toronyt, tehát ez okozza azt a bezárkózást, az elzárkózást. Megkérdezzük, hogy mit jelent itt a szerelem lapja középen. Mit jelent az ő gondolataiban a szerelem lapja veled kapcsolatban? Kijött rá a gyermek, az egerek, a kasza és a virágcsokor, és azt jelenti itt, hogy ő nagyon szerette volna újra kezdeni veled. Nagyon mielőtt ugye végleg úgy döntött, vagy úgy gondolja, hogy végleg lezárult köztetek, ő előtte nagyon-nagyon szerette volna, hogyha ez újra kezdődik, de volt valami, ami ezt az újrakezdést meghiúsította, és ezt az egész kapcsolatot köztetek elvágta, és csak ilyen pici apró örömök maradtak meg vagy jelenleg már, és be kell érni ennyivel, amit belőled kap. Ezeket az apró örömöket. Megkérdezem, hogy mi itt a koporsó, mit jelent a koporsó, miért gondolja ő, hogy ez végleg véget ért, végleg lezárult az ő szerelme? Mit jelent itt a koporsó? Kijött a felhő, a csillag, a hajó és a házlapja. És ez azt jelenti számomra, hogy olyan események vagy dolgok voltak a háttérben, ami a ti kapcsolatotokban nehezítő körülményként volt. És úgy látta valamelyikőtök, amelyikőtök a szakítás mellett döntött, úgy látta jónak, hogy az számotokra a jó megoldás, az a vezércsillag vezette, hogyha tovább áll és lehorgonyozza egy másik házban, vagy egy stabilabb helyen, mint amit köztetek volt. De ez nagy fájdalommal járt. Ő neki biztosan, és szerintem neked is, mert nagyon nagy szorítást érzek a mellkasomban. Most, ahogy erről beszélek, ez megint egy olyan csoportnak szól,
aki nagyon itt van az energiája. Jó, megnézzük, hogy milyen érzései vannak feléd most. Milyen érzései vannak neki most te feléd? Mit érez ő irántad? Még most, még mindig. Mit érez ő irántad? Mit érez ő irántad most? Megnézzük, hogy mit érez ő most irántad. Mit érez ő irántad? Kijött rá a torony, a koporsó, a kígyó, a hold és a gyermeklapja, és közben itt kiesett nekem még a hőség és a madarak. Tehát az ő érzései, érdekes mód, nagyon megkeverem a lapokat, és egyébként is csak úgy húzom, tehát nem a felső lapot vagy egyebek, és ugyanazok jönnek ki, nagyon érdekes, hogy ez érzéseiben, gondolataiban is ő arra gondol veled kapcsolatosan, hogy milyen nagyon elzárkóztatok a lezárást követően, de ugyanakkor titkokat is sejt, és itt a kígyó megint gyógyulást jelent a számomra, hogy ő gyógyul már ebből a nagy traumából, ami ezzel a lezárással együtt járt, és nagyon reménykedik egy új kezdetben. De megkérdezzük, hogy mi van itt az érzései között, az irántad való érzései között ez a koporsó, ez mit jelent? Mit jelent a koporsó itt? Kijött a csillag, a róka, a kulcs és az egerek. A lezárás követően, ugye ott is az előbb már a kígyólapjával is azt mondtam, hogy én gyógyulást érzek, a csillaglapja ugyancsak gyógyulást jelöl. Egy önállítós helyzetből való gyógyulást, egy hazugságokon, ámításokon, manipuláción alapuló helyzetből való felébredést és gyógyulást jelent ez számomra. És ha a toronyhoz akarom ezt kapcsolni, akkor azt mondom, hogy és ez a felébredés megmutatja a torony ajtajának a kulcsát, amit aztán végül ki lehet nyitni, így az egerek lapjával, és megszűnik a toronyba való bezártság érzése. Tehát, hogy elképzelhető, hogy a szakításatok döbbentette rá néhány olyan dologra, amit korábban nem vett figyelembe, vagy rosszul látott, vagy szándékosan nem akart róla tudomást venni, és most így a hiányod az arra ösztökéli őt, hogy őszinte legyen magával is, elismerje ezeket a dolgokat. Ezzel felszabadítja magát, vagy kiszabadítja inkább magát a bezárt, a saját börtönéből, a saját bezártságából. Rákérdezünk még, hogy mit jelent itt a hold lapja az irántad való érzései között. Mit jelent a hold lapja? Kijött rá a virágcsokor, a felhő és a gólyalapja, és ez azt jelenti, hogy titkolja előled azt, hogy milyen kedves vagy te az ő szívének. Azt is titkolja előled, hogy ezt ő pillanatnyilag még
nem is mondja senkinek sem, hogy ő ezt így érzi, hogy legszívesebben ajándékol rohanna hozzád, mert vannak még akadályozó tényezők az ő életében, de reménykedik benne, hogy a felhők elvonulása után azért itt a gyermeklapja is és a gólyalapja is mind a kettő egy új kezdetet jelent, és hogy ez bekövetkezik nálatok. Tehát ez az, amit ő titkol, hogy a gyógyulását követően, tehát a lelki gyógyulást követően ő elindulhat feléd újra. Jó, akkor most megnézzük azt, mint a másik csoportnál is, hogy a következő 1-2 hétben mi várható tőle, mire lehet tőle számítani veled kapcsolatosan, tehát, hogy elindul-e feléd, hív-e, felkeres-e, találkoztok-e, lesz-e kommunikáció, vagy közeledés, szóval mi várható tőle a következő 1-2 hétben a te irányodba. Milyen lépéseket tesz egyáltalán lépéseket a következő 1-2 hétben a te irányodba. Tesz-e következő 1-2 hétben lépéseket a te irányodba? Tesz-e lépéseket? Kijött-e a koporsó, a kereszt, a fa, a gólya és a ház? Ez azt mondja nekem, hogy a koporsó és a kereszttel, hogy elképzelhető, hogy ezzel a jelenlegi helyzettel, illetve érzésekkel, gondolatokkal, amivel most küzdötök, elképzelhető, hogy sikerül nektek egy olyan karmát lezárni, befejezni, ami miatt ez a jelenlegi helyzet szükségszerűen így alakult. Nem volt ráhatásotok, hogy most, vagy választásotok, hogy ezt így akarjátok, vagy nem. Egyszerűen ennek így kellett történnie. Én ezt gondolom ebből a 2 lapból, mert a falapja is azt mondja, hogy valami stabilitás várható, tehát hogy a jelenlegi bizonytalanság az kicsit stabilabbá helyzetté alakul át. És itt van megint a gólyalapja, hogy lehetséges egyes esetekben, hogy elindulhat egy új kezdet. Majd mindjárt megkérdezzük, hogy milyen szempontból, ami egy hosszabb távú, stabilabb dologhoz vezet. De rákérdezünk most akkor, hogy mit jelent itt a koporsó és a kereszt kombinációja, mit jelent itt a várható lépések, eseményeknél a koporsó-kereszt kombináció. Mit jelent itt a koporsó és kereszt kombináció? Kijött a róka, a csillag, a kasza és a szerelem lapja. Ez azt erősíti meg, amit mondtam, tehát, hogy miután ez a helyzet lezárul, és a szerelemnek útját kellett állni, így a kasszával és szerelemlapjával, és a hamisságok, az őszintétlenségek azok végre befejeződnek, akkor megindulhat az a gyógyulás, amire jelenleg mindkettőtöknek szüksége van, kinek így, kinek úgy van, akinek úgy indul meg a gyógyulás, hogy egy teljesen más irányba, tehát hogy képesek lesztek, mind a ketten képesek lesztek az elengedésre, képesek lesztek egy új, tényleg egy új életszakasz indítására, mert ugye a gólya itt azt is jelentheti, hogy mással, vagy
önállóan indítottok egy új életszakaszt, és más esetekben pedig azt jelenti, hogy együtt lehet majd tovább folytatni, ha úgy gondoljátok, mert ugye a szabad akarat, a döntés az a ti kezetekben van, és mindig dönthettek másképp, mint ahogy az pillanatnyilag látszik. De lássuk, hogy mit jelent itt a gólyalapja. Mire vonatkozik itt ez az új kezdetlapja a gólyalapjával? Mire vonatkozik ez a gólyalapja? Kijött a hírnök, a virágcsokor, a hajó, az egerek és a kígyólapja, és miután beszéltek, miután lezárjátok ezt az előző periódusotokat, átgondoljátok mindenképpen. Ezt követően lehetséges egy olyan beszélgetés, vagy egy olyan kommunikáció, nem túl hosszú kommunikáció, amit esetleg ő kezdeményez, és ennek eredményeképpen, hát nem, megint csak az jött, amit az előbb mondtam, hogy egyes esetekben olyan jól megoldjátok ezt a helyzetet, hogy a gyógyulás részt, hogy képesek lesztek új irányba nyitni, más esetekben pedig azt jelenti, hogy egymás felé tudtok nyitni, és egymás felé tudtok egy hosszú távú kapcsolatot indítani. Ennyit az, amit a Lenormand kártyát választók esetében látok, és a volt kapcsolatukkal kapcsolatosan, és köszönöm, hogyha itt voltál, megnézted, köszönöm, ha feliratkozol, lájkolsz, és köszönöm, ha megírod a véleményedet a megjegyzésbe, hogy ez veled mennyire rezonált, hogyan alakult, tényleg így van-e, vagy esetleg az e-mail címre, vagy a Facebook oldalra, hanem a megjegyzésbe akarod. Köszönöm, és minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok!